A község a Berettyó-Kőrös vidéken, közelebbről a Nagy-Sárrét, a Bihari-sík és a Kis-Sárrét földrajzi találkozásánál fekvő sajátságos falu, mely mind a mai napig megőrizte a bihari településekre jellemző arculatot. Furta nevének első említése 1552-re tehető, a határában viszont tatárjárás előtti települést bizonyító régészeti lelőhelyet találtak. A falunak számos birtokosa volt: Váradi Kispréposság, Erdélyi Fejedelemség, Zsákavára, Bethlen Gábor. 1659. szeptemberében a tatárok elpusztították. Az 1660-70-es években ismét lakott volt, ám az 1678-as pestis járvány nyomán népessége újra elpusztult. 42 évig romokban álló lakatlan hely volt. 1720-ban a szomszédos Zsákáról 17 paraszt család bérbe vette a furtai pusztát, s ez a település újra benépesítését jelentette. Építészeti értékei közül figyelemre méltó a református és a katolikus templom. A furtai hímzés Varga Dánielné Juhász Erzsébet népiparművész, a népművészet mesteréhez kötődik. Sok látogatót vonz minden évben a fogadhajtó verseny és a lovasnapok látványos bemutatói.